Most köszönöm szépen a lehetőséget. Ma reggel, amikor indultam az előadásban, még azon törtem a fejem, hogy milyen történettel kezdjem. Aztán mire ideértem, lett több is. Úgy tűnik, hogy ez ma egy szembemenős nap. A rádióban az volt az első, amit hallottam menet közben, hogy vigyázzanak, nem tudom én melyik autópályán, mert valaki szembe megy a forgalommal. Ez egy hülyeség, hát hogy lehet? És akkor, ahogy megyek az úton, a vár alatt az Attila úton, mit tesz Isten az Egyirányú utcában, jön velem szembe egy autó, és ilyen, mint póka lucernásba feszít benne a sofőr, és fel van háborodva, hogy én mit keresek az ő sávjában. Úgyhogy úgy tűnik, ma ez egy ilyen szembemenős nap lesz. Ez a kedvenc mondásom, ezt a nevemhez illő mondatot választottam kezdésnek, táncolni kell, uram, a zene majd csak megjön hozzá. Tehát valamit csinálni kell, önbecsülésről, önbizalomról, énképről beszélgetünk ma ezen a mai napon, úgyhogy ez egy munkás dolog, tehát ezért tenni kell valamit. Egy idézettel kezdeném, egyikünk élete sem könnyű, főleg ugye nem a mai világban. És akkor legyen bennünk kitartás, és mindenek előtt bízzunk önmagunkban. Hinnünk kell benne, hogy tehetségesek vagyunk valamiben, és azt a valamit kerül, amibe kerül, meg tudjuk valósítani, mondta Marie Curie, aki azért ugye elég sok mindent elélt az ő életében. Úgyhogy ez az egésznek a dolognak a lényege, mehetünk is haza, köszönöm szépen. Na, azért lépjünk egy kicsit tovább, miről lesz szó. Ugye van ez az énkép, önismeret, önbecsülés 3-as. Kicsit arról fogunk beszélgetni, hogy ez hogy függ össze, és mit tudunk mi ezzel kezdeni, illetve mi köze mindennek a komfortzónához. Kicsit a fogalmakat tisztázzuk, mi az a komfortzóna, illetve hát néhány ilyen összetevő, ami fontos ebből a szempontból, a hozzáállás. Ugye eddig IQ-ról beszéltünk, most már kicsit többet beszélünk az érzelmi intelligenciáról. Mi is az az asszertivitás, kik azok, akik megpróbálnak bennünket mindenáron visszatartani, illetve vágyabb célok, de ezt csak érinteni fogom ezt a témát, meg később egy kollega bővebben fog erről a témáról beszélni, illetve hát a hely szelleme, ez majd a végén ki fog derülni, hogy miről is szól ez a történet. Ismerik-e a pohárvíz történetét? Nem a félig üres tele pohárról beszélek, hanem egy kis poharat magamnak. Pohárvíz. Osztályfőnöki órán, osztályfőnök megkérdezi a gyerekeket, mit gondolnak, körülbelül mennyi a súlya ennek a pohárvíznek. Jönnek a tippek, 5-ek, a 10-ek, a 15-ek. Erre megszólal az osztályfőnök, nem számít, hogy mennyi a súlya ennek a pohárvíznek, egyetlen egy dolog számít, meddig kell tartanod ezt a pohárvizet. Ha csak 1 percig, hát semmi gond, megy simán. Ha 1 óráig vagy ebédig kellene tartanom itt ez a pohárvizet, lehet, hogy már egy kicsit nyűgös lennék és szívesen letenném a poharat. Ha meg egész nap itt kellene állnom és tartanom kellene ezt a pohárvizet, vajon számít? Már ólomsúlyúnak érezném a poharat, teljesen mindegy, hogy eredetileg mennyi volt a súlya. Az a fontos, hogy mennyi ideig kell tartani. Na ez a helyzet az önbecsüléssel is. Ideig, óráig föl tudja tuningolni magát az ember, és tud lelkes és pozitív lenni, de hogyha ezt hosszú időn keresztül kell fenntartani, akkor az bizony csak akkor megy. Hogyha ez az értékeimre épül, arra, amiben én jó vagyok. És nézzük meg, hogy is épül ez fel. Vannak emberek, akiknek sziklaszilárd önbecsülésük van, anélkül, hogy egy percet is töltöttek volna önismerettel. Ők a szerencsésebbek. A többség, ahova én is tartozom, nekem kemény munka ezt az önbecsülést fenntartani, nekem dolgozni kell rajta nap mint nap és folyamatosan. Olyan, mint a házépítés, hogy kitalálom, hogy szeretnék egy házat, fejemben megszületik a gondolat, megszületik a vágy, hogy én szeretnék egy házat, elkezdek utána járni, információkat gyűjteni, aztán megterveztetem, aztán felépül, egyszer csak fogadok vállalkozókat, és egyszer csak felépül a házam. Most az önbecsülés is egy ilyen dolog, mint a házépítés, csak az a helyzet, van egy rossz hírem. Ott tervezni is nekünk kell, maltert is nekünk kell kavarni, meg a téglákat is nekünk kell egymásra pakolni. Viszont, hogyha ezt megtettük, akkor az a ház szilárdan fog állni a helyét.
induljunk el kívülről, mi is az az én kép. Ugye ide az van írva, hogy magunkról alkotott véleményeink összessége minden, amit magunkról gondolunk, amit magunknak tartunk, magunkénak érzünk, a külsőtől kezdve a belső tulajdonságunkig minden. Hogy nézek ki, kövér vagyok, sovány, alacsony, magas, milyen értékes tulajdonságaim vannak, és ugye kapunk visszajelzéseket is a külvilágtól, hogy ez mennyire van a helyén, mennyire nem. És hogyha csak erre támaszkodunk az önbecsülésünk felépítése során, akkor nagyon nagy bajban vagyunk. Mert mi van, hogyha egyszer valamelyik reggel valaki azt mondja, hogy szarul nézel ki. Akkor jött a rossz visszajelzés, és már összeborultam, mint a kártyavár. Tehát ha ettől függ az én képem, hogy más mit gondol rólam, és más mit lát, akkor az nem fog sokáig tartani, illetve hát azért olyan, mint a hullámvasút, hol jó, hol rossz, és azért nem biztos, hogy hullámvasútba szeretném tölteni az életemet. Kicsit beljebb megyünk, ez az önbizalom nevű fogalom, minden növeli az önbizalmunkat, amit jól csinálunk. Tehát, hogyha tudom magamról, hogy én remek képeket festek, és kiállítom őket, és azokat megveszik, sikerélményem van, ez növeli az önbizalmamat. Legbelül befelé haladunk, az önbecsülés, az önmagunk elfogadása, minden belső értékünk, minden belülről fakad, tehát nem kívülről kell várnunk az elismerést, mindenki kivétel nélkül egyedi, egyszerű és megismételhetetlen itt és most. Soha többet nem lesz ilyen, még akkor sem, hogyha hiszünk a lélekvándorlásban, vagy mindenféleben, mert ebben a formában biztos, hogy többet nem volt, és többet nem lesz. Úgyhogy így épül fel, és akkor leszünk igazán biztosak önmagunkban, és akkor lesz pozitív az én képünk, és sugározunk ki, hogyha ez az önbecsülés, ez belülről fakad, és nem külső körülményektől tesszük kívülé. Egy kicsit keleti tanokat is behoztam ebbe az előadásba, egy kicsit rendhagyó módon másképp próbálom ezt a témát körbejárni. Én ilyen hívnak tartom magam, tehát van a nyugati felfogás, meg a keleti tanok. Az a jó, hogyha így a kettőt ötvözzük és összhangba hozzuk, és a kettő egyensúlyban van, valahol a kettő között van az igazság. Ugyanúgy, ahogy minden másban, ugye 4 alapvető elem van a keleti tanok szerint: föld, víz, levegő és tűz. A föld és a levegő az energiák képviseli, ugye kvantumfizika ma már sok mindent mond, és sok mindent tudunk. Tudjuk, hogy minden energia, tehát lehet legutolsó kis atomig. Én még úgy tanultam, hogy az atom a legkisebb elemi részecske, de azóta már kvarkok vannak, meg nem tudom én micsodák, tehát egyre megyünk bejebb. És ahogy megyünk bejebb, kiderül, hogy a felépülése mégiscsak ugyanolyan, ahogy kint, úgy bent, ahogy lent, úgy fent. Tehát minél kisebb, de a szerkezete, a felépítése ugyanaz, de ugyanezt, ha megyünk kifele a világűr fele, a bolygók, a galaxisoknak a felépítése ugyanaz, mint egy atomé, tehát hasonló módon néznek ki. Illetve az információ, a másik rész, ugye minden dolog vagy energiát, vagy információt közvetít a számunkra. És hát itt azt, ahogy ők mit rendelnek, illetve hát az 5. elem, talán látták a 5. elem című filmet, ez a lélek sorsközösség. Akkor tudunk sorsközösséget vállalni, akkor tudjuk jól élni az életünket, hogyha ezek az elemek így egyensúlyban vannak bennünk. Aztán komfortzóna. Ugye erről is sokat hallunk, ma egyfolytában azt mondjuk, hogy ki kell lépni a komfort. Mi is az a komfortzóna, ahol kényelmesen érezzük magunkat, ahol olyasmiket csinálunk, amit már ismerünk, már begyakorolt megoldásaink vannak, és mikor van baj, amikor ki kell lépni. Márpedig ma nap mint nap, sőt naponta többször ki kell lépni a komfortzónáról. Erre van nekem egy nagyon egy aranyos történetem. Fokhagymaprés, mi közel fokhagymaprésnek a komfortzónához. Imádok főzni, 20 éve főzök. Nem sikerült még olyan fokhagymaprést tennem, ami működött volna. Mindig volt a konyhámban fokhagymaprés, de egyik sem működött, úgyhogy akrit adtam.
És egyszer vendégek voltak nálunk, ilyen, ha jöttök, lesztek, ha hoztok, eztek alapon működött a történet. Úgyhogy az egyik hölgy hozott magával eszközöket is, amivel ő előállítja a ételt, amit szeretett volna. Fokhagymafrést hozott magával. Csodák csodája, az a fokhagymafrés gyönyörűen működött. És megkérdeztem, hol vette, elmentem, és akkor így megálltam a pult előtt, és vettem 3 nagy levegőt, mert iszonyat drága volt. Én addig soha, tehát az összes fokhagymafrés, amit odáig vettem, nem került annyiba, mint az az egy. Itt kellett tennem, ki kellett lépnem a komfortzónámból, hogy megvegyem azt a nyomorult fokhagymafrést, ami működik is. Úgyhogy igen, így vettem egy nagy levegőt, és megvettem is, azóta is imádom, mert működik, és nem ment tönkre, ezt egyszer kellett megtennem. Tehát nagyon sokszor olyan hitek, tévhitek vannak bennünk, ami megakadályoz abban, hogy azt tegyük, amit valójában szeretnénk. Mert igazából egy jó fokhagymafrést szerettem volna, csak nem akartam annyit adni érte, amennyi. Aztán, amikor ki kell lépnünk a komfortzónából, ugye akkor tanulást, tehát akkor mindig tanulunk valami újat. Mert ugye a komfortzóna az az ismert dolgok. Amikor onnan ki kell lépnünk, akkor valami új dologgal találkozunk, tehát ez a tanulási zóna. Aztán, ha nagyon ki kell lépni, akkor jön a pánik, tehát akkor már ott már komolyabb eszközökre van szükség, hogy ezzel meg tudjunk küzdeni. Hogy jutunk el a csúcsra? Hát hozzáállás, érzelmi intelligencia, illetve asszertivitás, gyorsan csúnyák, nagyon csúnyák ezek a szavak, nem akartam ide, de muszáj beszélnünk róla. Sokat beszélünk ma pozitív hozzáállásról, de remélem, hogy senki nem a gondozás törvényével akar most nekem jönni, mert attól fölmegy a vérnyomásom. Van ilyen, hogy pozitív hozzáállás, és van olyan, hogy ha fókuszálok valamire, akkor ahhoz jönnek a lehetőségek is, de ez nem úgy működik, ahogy ezt nekünk így előadják, hogy ülök otthon a kényelmes kis fotelemben, baromi pozitívan gondolkozom, minél legapróbb részletekig elképzelem, hogy mit szeretnék, és egyszer csak úgy jött lesz a ház előtt, nem. Ahhoz fel kell állni a fotelból, és csinálni is kell valamit. Nagyon fontos, enélkül nem tudunk tovább lépni, el kell ismerni, hogy ami szörnyű, az szörnyű. Ezzel nincsen semmi baj, ez tény, ezt elfogadjuk, de nem belemerülünk ebbe a gondolatkörbe, hanem ki kell lépni és megoldást kell keresni. Ilyen pozitív attitűdök, ugye maga a pozitív gondolkodás döntés kérdése. Én döntöm el, hogy miről mit gondolok, hogy szeretnék tovább lépni. Hát ilyen érzések, hogy hála. Hálás vagyok azért, ami jó az életemben. Tehát mindig azt kell megkeresni, hogy van egy ilyen régi mondásunk, hogy minden rosszban van valami jó, és ez tényleg így van, még a rosszban is van valami jó. Illetve ez a megfelelési kényszer, ugye sok mindent elvárnak tőlünk otthon, munkahelyen, barátaink, mert te ilyen vagy, és ezt szoktad csinálni, és ha most valamit másképp csinálsz, akkor ez egy kicsit olyan furcsáhat. Ezt meg kell szokni, hogy szabad másképp dönteni, szabad más utat járni, illetve az élethosszig tartó tanulásról is sokat beszéltünk, ugye ki kell lépni a komfortzónából, akkor tanulni kell, tehát akkor valami új képességre, készségre van szükség, amit meg kell tanulni, és a cselekvés nélkül nem ér semmit az egész. Ha én nem rakosgatom egymásra azokat a téglákat, akkor hát sose fog felépülni a házam. Ez a mert megérdemled, ezt odaírtam, mert nagyon utálom, amikor a reklámokban mert megérdemled, de tényleg, tehát igazából tényleg mindenki megérdemli a jobb életet. Ugye a technikai forradalom hozta az intelligenciának a népszerűségét, csomó mítosz kapcsolódik hozzá, hogy az IQ határozza meg az emberi intelligenciát, meg hogy ez nem változtatható, erre is van egy történetem, de hogy nem. Amikor felvételére készültem a Humán Erőforrás Menedzser szakra, ott IQ-teszt és szövegértés volt a felvételi. Az első alkalommal nem sikerült annyira jól az IQ-teszt, életemben nem láttam még IQ-tesztet. Nem is nagyon
fektettem rá nagy hangsúlyt, nem is vettek fel. Na hát aztán azt mondtam, hogy hát ilyen nincs, hát én hülye. Egy éven keresztül barátnőmmel nem csináltunk más, mint IQ-teszteket oldottunk meg. Vettünk egy könyvet, és szépen sorban minden nap egy IQ-teszt, 15 pontot javítottam az IQ-ban. Nekem nem mondja senki, hogy nem lehet. Nem lettem okosabb, egy petivel, egy hanggal se lettem okosabb. De 15 ponttal magasabb lett az IQ, egy év múlva érdekes. Tehát úgy, akkor kérdezem én, hogy milyen módon méri ez az intelligenciát. Bizonyos területeken valószínű tájékozottságot, meg tudást, meg egyebeket tud mérni, de ez nem a teljes képet az emberről. És ugye azt mondjuk, hogy az IQ a siker feltétele, az érzelmek csak rontják, holott ma már a pszichológia, ugye, mint modern tudomány azt mondja, hogy érzelmi döntéseket hozunk, a racionális érvekre csak azért van szükségünk, hogy ezeket az érzelmi döntéseket alá tudjuk támasztani, meg tudjam magyarázni, hogy miért úgy döntöttem, ahogy döntöttem. Ezért kell nekem a racionális érv. Hát ez egy kis ilyen, hogy honnan is ugye a limbikus rendszerünk, az agyunknak a felépítése, most ebben nem szeretnék belemenni, de csak ez a szó annyira tetszik nekem, hogy amigdala, tehát ez az agyunknak az a része, ami, ahol az emlékeink tárolódnak, meg az érzéseink, meg még sok egyéb, minden, de minden el van tárolva ott, amit valaha történt velünk az életünk során, még ha nem is tudatosan nem is emlékszünk rá, tehát a felszínen nincs ott ez a tudás, de emlékszünk rá, hogy 2 évesen elestünk és vereltük a lábunkat, vagy megégettem a kezem, ez minden bennem van, és talán felnőtt koromban nem tudom, hogy miért félek a tűzhelytől, lehet, hogy kiskoromban megégettem a kezem, és ez az emlék ott van, csak tudatosan nem emlékszem rá, és ebben az a nagyon-nagyon érdekes, hogy ugye itt van az a bizonyos ösztön, ami ma is még működtet bennünket, amikor vészhelyzet van, ez az üs-fus, vagy dermedj meg. Tehát ugye abban a pillanatban, amikor pánik, vészhelyzet van, el kell dönteni, hogy most szembeszállok, elfutok, vagy éppen ledermedek, és úgy teszek, mintha ott se lennék. Tehát, és ez nem tudatos döntés, ez teljesen automatikusan történik, hiszen amikor veszélyben érzem magam, akkor a tudatom sehol nincs. Ez a bizonyos amigdala felülírja a tudatos döntéseket, és ösztönösen fogunk cselekedni. Az asszertivitás, ez nagyon röviden az önrendelkezés joga, mindenkinek joga van sok mindenhez, 2 alappillére van, az egyik az, hogy minden embernek vannak alapvető jogai, hogy saját döntéseket hozhatok, hogy kitűzhetek magamnak célokat, hogy szabad tévedni és szabad hibázni. Szabad véleményt megváltoztatni, meggondolni magam, ha valaki kér tőlem valamit, ami nem tetszik, visszautasítani azt a kérést. Tehát egy csomó ilyen szabadságjogom van. A másik alappillére viszont ennek az önrendelkezési jognak az, hogy ugyanezekkel a jogokkal a másik ember is rendelkezik. Tehát el kell fogadnom, hogy ő ugyanolyan jogokkal rendelkezik, mint én. Én azt szoktam mondani, hogy egy szabály kellene, mindent megtehetsz addig, amíg nem ártasz vele másnak. Van egy 2-es tanárom, ő is szoktam mondani, hogy a szabályokat be kell tartani, a csekeket be kell fizetni. Jaj, azt is mondják, hogy ilyen menj a Sárgaköves úton, a Doroti biztos mindenki ismeri az orosz történetét, csak senki nem mondta, hogy a sárga csekkekkel van kikövetve. Az asszertív ember ugye úgy érvényesíti a jogait, hogy közben vigyáz a másik jogaira, és hagyja, hogy ő is érvényesítse a saját jogait. Ennek ellenére előfordulhat, hogy különböző támadások érnek bennünket minden irányból, amik rombolják az önbecsülésünket, ez most így ezért kerül ide, mert kritikát fogalmaznak, meg esetleg nem is jogos kritikát, ami rosszul esik. Ilyenkor nem mindegy, hogy reagálunk, lehet rögtön így nekiugrani és kikaparni a szemét, nem biztos, hogy ez a legjobb megoldás. A legjobb, hogyha ilyenkor nem tudom, ismerik el légzéstechnika, az teljesen jó, van egy nagyon egyszerű légzéstechnika, ami stresszoldó, bármikor, bárhol bevethető. 2 dologból áll, egyrészt a légzésére figyel az ember, másrészt számol közben. Tehát ez mind a 2 ahhoz segít hozzá, hogy elterelje a figyelmemet arra, ami nem felidegesített. Ez a leszívom az orromon a levegőt, miközben 3-ig számolok magamba, ha lehet jó milyen a hasamba, bent tartom 3-ig,
aztán a számon kifújom 3-ig számolva, és kint tartom 3-ig. És ezt néhányszor megismétli az ember úgy, hogy körbe számol, majd próbálják ki a színedbe. Nagyon jó stresszoldó, tehát így azt a hirtelen indulatot így elsimítja egy kicsit, és akkor már ráérünk gondolkozni is, hogy mit is kellene csinálni. Van ugye intim szféránk. Kinek mekkora, van akinek elég nagy, mi döntjük el azt is, hogy kit mennyire engedünk közel magunkhoz. És amikor ilyen támadás ér, akkor nagy valószínűséggel a másik ember úgy beurakszik az intim szféránkba, ami nem igazán esik jól. Ilyenkor a legjobb egy kicsit hátralépni, hogy kicsit eltávolodni a problémától, csak nem kell rögtön reagálni. Illetve hát nem kell mindig harcolni, de ha harc, akkor ennek van a stratégia, de ebbe most nem megyünk bele, mert akkor még este is itt ülünk, és a követ mikor is kell minden. Igen. Különböző stratégiák vannak, amit ilyenkor be lehet vetni. Az a fontos, hogy jó stratégiát tudjon választani az ember. Mi is a legfontosabb? Ugye az légy, aki vagy, érezd jól magad. Mikor mindenki arra vágyik, hogy boldog legyen, mindenem meg legyen, nem tudom, mindenkinek megvannak a saját vágyai. Már az ókorban Arisztotelész is azt mondta, hogy az ember egy célkövető, pont olyan vagyunk, mint egy bicikli. Csak akkor vagyunk képesek egyensúlyban maradni, hogyha mozgásban vagyunk. Ezért aki áll, aki nem fejlődik, aki nem tanul, aki nem halad előre, az nem csak áll, az visszafejlődik. Bicikli is eldől, hogyha megállunk vele, nem tudjuk az egyensúlyt tartani azon a két keréken. És ehhez nagyon fontos, azt is mondják, hogy ehhez célokat kell kitűzni. Ugye akkor mikor vagyunk boldogok? Ha van valamilyen célunk, ami fele tudunk haladni, amit szeretnék megvalósítani, és azt tesz boldoggá, hogy elértük a célunkat? Előfordult már valakivel, hogy kitűzött valami nagy célt, és akkor odaért, és most mi van? És akkor most hogyan tovább? Tehát, hogy oké, megvan. Tehát ez egy kicsit olyan üresség, kiüríti az embert, hiszen addig küzdött, ment, tette a dolgát, és amikor eléri, vagy lehet, hogy nem is odaért, ahova eredetileg indult. Tehát ez is jogunkban áll máshova odaérkezni, mint ahova elindultunk. A csak ma hatalma, igen. Tehát élj a mában, meg a mostban, meg légy a jelenben, mert ugye a múlt miatt kesergünk, hogy egy csomó hibát elkövettünk, a jövő miatt aggódunk, mert hogy nem tudjuk, hogy mi lesz velünk. Egyik sem is sehová, hiszen sem a múltban, sem a jövőben nem tudunk semmit tenni magunkért. Csak itt és most ebben a pillanatban tudunk valamit tenni. Ezért nagyon fontos a csak ma hatalma. Én ezt úgy szoktam mondani, hogy volt egy történet, azt hiszem hajótörő kislányról szólt. Hajótörést szenvedtek valamilyen jakton, és egy 10-12 éves kislány élte csak túl a balesetet, ami csodaszámba ment, hiszen egyrészt kislány, másrészt kint a tengeren, nem tudom, nagyon soká találták meg, semmi esély nem volt rá, hogy ők még életben találják, és mégiscsak kiúszott a partra és megtalálták, és amikor megkérdezték tőle, hogy csinálta, annyit mondott, hogy mindig csak a következő partcsapásra gondolt. Úszott kifele, nem arra gondolt, hogy milyen messze van a part, hogy mennyire fázik, mindig csak arra gondolt, hogy na csak még egyet tudjak, és érdekes, ért a partra. Na ez a csak ma hatalma, hogy csak ma felkelek, és elhatározom, hogy nem tudom, jól fogom érezni magam, bármi, tehát ez bármi lehet, vagy ha szokásaimtól ugye akarunk megszabadulni, az nem egy egyszerű történet. És az nem úgy megy, hogy na holnaptól nem fogok kávét inni, mert ezt nem szeretjük, szokásoktól így nem lehet megszabadulni, hanem azt be kell helyettesíteni valamivel. Nem kávét fogok inni ma reggeltől, hanem teát. És akkor csak annyit mondok, hogy csak ma reggel kávé helyett teát iszom. Aztán következő nap megint csak ma reggel kávé helyett teát iszom, és nem áll előttem most egy iszonyatosan hosszú idő, és akkor azt szokták mondani, hogy 21 nap még egy új szokást fel tud venni az ember, és hogyha közben eltévelyedtél, mondjuk már a 20. napon, és eltévesztetted, akkor kezd előről, hát nem frusztrálom már. Nekem még sose sikerült végigcsinálni, így viszont igen, hogyha behelyettesítem valami olyasmivel, amit viszont szívesen csinálok, persze ez fontos, hogy ne egy másik olyan dologgal, ami
talán még rosszabb, mint az előző volt. A hely szelleme. Igen, ez egy, azt mondják, hogy a magyar ez egy pessimista nép, sírva vigad. Igen, és ezt mi úgy elhisszük, hogy mi a szerencsétlenek vagyunk, nekünk semmi nem sikerül. Miért van az, hogy egy amerikai a világra jön, és tele van magabiztossággal, hogy meg van győződve róla, hogy a világ legjobb helyére született, mindent elérhet, amit csak szeretne. Mi meg állandóan ezt hagyjuk, hát erre nem vagyunk képesek, pedig a Nature magazinban 2001-ben jelent meg egy cikk, pontosan ez a szöveg volt benne, hogy a 20. század Budapesten készült, és hogy mire alapozta ezt a cikkíró, most egy kicsit ide puskázok magamnak. Ugye a századfordulón, a század elején rengeteg olyan tudósunk volt, aki nagyon sok találmányt adott a világnak, Szilárd Leó, Wigner Jenő, Gábor Dénes, Neumann János, gondolom ezek a nevek azért ismerősek, Teller Ede, Kármán Tódor, Szentgyörgyi Albert, Polányi Mihály, és ezek közül ugye a Wigner Jenő, Gábor Dénes, illetve Szentgyörgyi Albert Nobel-díjas tudósok mind egy időben tevékenykedtek, és olyan dolgokat adtak a világnak, amit sehol máshol. Gyakorlatilag Teller Ede, Neumann János nagy mértékben hozzájárultak ahhoz, hogy Amerika a világhatalom, hiszen ők ott éltek, dolgoztak, tevékenykedtek, és az amerikaiak hasznosították azt, amit ők feltaláltak. És bizony nem sok olyan nép van a világon, aki annyi tudós elmét, annyi sikeres sportolót, most hogy másról ne beszéljek, hiszen a lélekszámunkhoz képest nagyon-nagyon sok sikeres ember él közöttünk ma is, és folyamatosan. Akkor miért is nincs nekünk önbecsülésünk, és miért mondjuk azt, hogy nekünk semmi se sikerül, meg mindenki csak átgázol rajtunk, és nem. Már ettől, hogy magyarok vagyunk, hatalmas önbizalmunknak kéne lenni, csak hát ezt talán is kellene kommunikálni már az iskolában, már kisebb korunkban, tehát ne ezt hozzuk otthonról, hogy mi sírva vigadunk, és mi egy szerencsétlenek vagyunk. És ugye annak van sziklaszilárd önbecsülése, aki tudja, hogy mennyit ér igazán. Vajon mindenki tudja? Két egyszerű, lejárt közben az időm, nagyon egyszerű eszközt szeretnék mutatni arra, hogy hogyan lehet, csak hogy valami gyakorlati segítséget is adjak az önbecsüléshez. Értékesítésben tanultam meg használni én ezt a haszonérvelést, ami arról szól, hogy vannak tulajdonságai egy terméknek, annak van valamilyen hasznak, előnye is, illetve hát az a lényeg, hogy ez milyen hasznot képvisel a vásárló javára. Ugyanezt az önbecsülésünkre is végig meg lehet csinálni, össze kell szedni a tulajdonságainkat. Egy egyszerű példa, szeretek olvasni. Miért előny az nekem? Mert gazdag a szókincsem, tájékozott vagyok sok témában, hozzá tudok szólni sok témához, és mi ebből a hasznom? Az, hogy sok témához hozzá tudok szólni, megmerem szólítani az embereket, széles a kapcsolatrendszerem, és ez ugye manapság tudjuk, hogy milyen fontos. A másik pedig egy ilyen Venn diagram. Ez pedig a közgazdaságtanból jött. Mi az, amihez értek, milyen képességeim vannak hozzá, mi az, amit szeretek csinálni, illetve hogyan tudom ezt a többieknek megmutatni, hogy ők is, az nekik is hasznukra legyen, és hogyha ezeket így összeszedegetem, akkor lehet, hogy már rögtön egy konkrét foglalkozás jön ki belőle, hogy mit is kéne nekem csinálni. Mert hogy az a lényeg, ugye a munkával töltjük az életünknek a nagy részét, fontos, hogy jól érezzem magam és szeressem magam, vagy meg tudjam tanulni, szeretni azt, amit csinálnom kell ahhoz, hogy pénzt keresek, mert hát ez a lényeg. Végül egy egyszerű Anthony de Mello, egyszer egy ember azt álmodta, hogy úgy üzlet nyílt a piacon, benyitott és legnagyobb meglepetésére Istent látta a pult mögött. Mit árulsz itt, uram? Mindent, amit nem szállnak ingere. Oké, akkor én kérek szépen lelki békét, szeretetet, boldogságot, bölcsességet, félelmektől valami megszabadulást, minden, és nem csak magamnak, hanem minden embernek a földön. Erre Isten azt mondja. Azt hiszem, hogy félreértettél. Én nem árulok gyümölcsöt, csak magokat. Azokat a magokat nekünk kell elültetni, fölnevelni, és akkor majd élvezhetjük a gyümölcseit.
Köszönöm.